Tényleg! Tényleg? Latta! Latta! Szaniszló! Szaniszló! Hein! Hein for a given hein! Das war kein Nein! Così voglio qui! Così! Stai morto! Stai morto! Orbán Viktor! Orbán Viktor! Allahu Akbar! Tényleg! Kagonálmosok! Kagonálmosok! Húzd fel a nyakadig! Michael, Tamás! Tamás! Billie Jean! Billie Jean! Az mum volt, te idióta! Mi a fasz? Még egyet! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Terület vagyok, akkor és ez most. Grenade! Jó. Átvissza a szépő! Hallod? Adnál vissza! Kösz! T-rex azért, T-rex azért! Szívesen. Na! Szívesen! Tamás, táncolj egy kicsi Rocky! Kubzsú! Kubzsú! Hallod? T-rex azért, T-rex azért! Hashtag! Ghostbusters! Allahu Akbar! Hastánc, hastánc, hastánc! Ez felmegy Facebookra, Tamás, ugye tudod? Oly! Anyát picsáját, szemet köptél, te vipera! Nem! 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 Ez megy fel Facebookra. Ez megy! Még egy T-rexet kérünk, még egy T-rexet! Még 30 másodperc! Egy hangosabbat! Torkot szakadtából! Gyere már, Eszti! Te! Tomás vagyok. Hogy és köszönöm. De ezt rendes hangon! Megszólsz. Köszönöm. És csak. Hallod? Rendes hangon! Gátolás vagy! vagyok. Köszönöm. Csumolék és buszit. Köszönjél, fúj! Sziasztok!